Szia! Sok szeretettel köszöntelek a mai videóban. Ma teljes testre fogunk dolgozni. Na gyere, akkor álljunk is be, és kezdjük a bemelegítéssel. Hajrá! Fejfordít jobbra, és balra. Jobbra, és balra. Tudod, nagyon fontos a bemelegítés, ezzel készülünk fel az egész edzésre. Ráhangolódunk. Jó, oldalt. Meghúzzuk egy picit. Elfelejtjük most erre a fél órára mindennapi gondokat, és csak ide koncentrálunk, csak saját magadra. Na még egyszer. Azaz, és csere. Jó, egy picit előre húzzuk. És csak megemeljük az állókat. Egy kis fejkörzés is jöhet, kis félfejkörzés. Hátra, óvatosan hátul, csak megemeled az álladat. Nem ejted hátra a fejedet. Egy kicsit megjáratjuk a fejünket, jó? Na gyere, válkörzés, páros válkörzés, kis lépegetéssel. Figyelünk a lábunkra, szépen kinyújtjuk spiccbe. És jó nagy válkör, jól dolgoztad meg a válladat. Jó, melegítsük be. És előre, ugyancsak lépegetünk oldalt. Picit érrugóval. Jó, gyere, várj föl le. Jól húzd fel a válladat. Jó, így a talpunkat is szépen megdolgoztatjuk, talpizomzatát is melegítjük. Nagyon fontos ugye, hogy szépen tudjuk spiccelni. Jó, hátra válkör, váltva, láb marad. De lehet simán csak állva is, tehát nem muszáj a lábat átjárni, de azért próbáljuk meg, és előre. Jó, rázzuk ki, gyere, terpesz, oldalt a kar, és befele karkör. És kifele, tenyér fölfele néz, húzd ki magad, tart a központ. Jó, rázzuk ki, bokakörzés, csuklókörzés. Bokát lehet kifele, befele, ahogy jól esik, lehet váltogatni. És csere. Jó, kicsit befele is. Jó, gyere a térdünket is egy kicsit átjárjuk. Egy picit bemelegítjük. Lehet jobbra-balra, köröcske. És oda-vissza. Jó, szuper, lerázunk. Oldalt a kar, gyere a csípőnket is egy kicsikét megkörözzük. És spiccre kitámaszt, és spiccre. Húzd ki magad, tartod az egyensúlyt. Tart a központ. És csere. És spiccbe a láb, legyen szép a lábtartás is. Nem csak edzünk, hanem odafigyelünk a hogyanra, hogy hogyan csináljuk. Figyelünk a szép nőies mozdulatokra. Jó, oké, rázzuk le. Na gyere, legördülünk a matracra, csípőszéles paralelbe vagyunk, és csigolyáról csigolyára legördülünk. Levegő,
És szépen hagyjuk, hogy a fejünk húzza a testünket. Itt egy kicsit hagyjuk, hogy itt hátul nyúljon a lábunk, a hátunk is nyugodtan engedd el. Ha megy, akkor tedd le a tenyeredet, vagy amennyire megy, közelítsél. Jó, előre sétálunk a matracra, és egy kicsit plankbe megtartjuk magunkat. Jó, kicsi, ez a 2x8. Második. Jó, és válhoz érintés. 1x8. Jó, és letesszük a térdet. Jó, egy kicsit megnyújtózkodunk. Szuper! Na gyere, női fekvővel folytatjuk. 8 sima fekvőtámasz, és 8 kettesével térden. Egyenes a hát, vigyázz, ne esd be a vállak közé, és mehet. 1. 5. 6, hasad nem esik be. 7, hát egyenes. És 8, figyelj, kettessével. 1, 2, 5. Na már csak 2 van hátra. És a 8. Jó. Na felgördülünk, és egy kicsit kirázzuk a karunkat. Gyere, egy kicsit ringassuk meg. Előre-hátra. Kis karlengetés. Jól esik, hogy ezt a részt most nekünk szépen kinyújtsa. Szuper. Jó, kicsit leráztuk. Jó, gyere, plankbe megint 2x8-ig kitartjuk. És figyelj oda, nem esel be a vállat közé, és a hasat is tartod. Na, indul. 1. 6. Második. 7. Jó, letesz. Na gyere, felgördülünk. Nagyon jó, és rásszuk le. Szuper. Jó, megpihentünk, és gyere megint 2x8. Csak simán kitartjuk. Figyelj, és indul. 1. 'És a második. 'Jó, letesz. Na most lehasalunk a földre, és egy kicsit megpihenünk egy nagyon rövid időre. Ennyi volt a rövid idő, és gyere hátizom gyakorlat, gyere 8-szor föl, és tarkon a kéz, és indul. 1. 8, na még egyszer 8. 1. 2. 6, na már csak 2 van. 7. 8, és megtart, figyelj!
és itt oldalt a kéz, és húz. 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, és na még kitartjuk. 5, 6, 7, 8, és utolsó 2, 4, 5, 6, 7, 8, és megpihenünk. Egy kicsit kiringatjuk a csípőnket, és ez szépen átmegy a hátunkba is, az a kis ringatózás, nagyon jól esik. Nagyon jó. Na gyere, ismét hátra gyakorlunk, kar oldalt, és itt hátulra leteszed, és megemel a hát, és kitart, és mehet. 1, 2, 5, 6, 7, 8, na még egy 8-at ráteszünk. 2, 4, 5, 6, 7, 8, és letesz, azaz. Gyere, ringassuk ki. Jó, és úszás következik. Na gyere, emeld meg a hátadat, és úszás. 1, 2, 3, 4, 8-ig megyünk. 5, azaz. 6, 7, és 8, és letesz. Jó, itt egy pillanatra lenyújtjuk a hátunkat, és a karunknak is jól fog esni, tricepszünknek. Jó, az ujjaiddal még egy pár millimétert menjél előre, minél jobban tudjuk lenyújtani az izmokat, tricepszünket és a hátunkat. És már megyünk is vissza, és gyere, lábemelés következik, 8, 8, na mehet, 1, 5, figyelj, nyújtva van a láb, 6, szépen spiccbe, 7, és az utolsó, váltunk, 1, 7, és 8, jó, gyere, ringass ki, nagyon jó, szuper. Egy pillanatra éppen, hogy csak hátraülünk, sarokülés, és előre megnyújtózkodunk. És már jövünk is föl, 4 kézláb, és jöhetnek a popsi gyakorlatok. Na gyere, dolgozik a popsi és a comb. Nyújtva a láb, és 8 lábemelés mehet. 1 izomból. 2, tart a has, nem esik le. 3, és a 2 váll közé sem esünk be. 5, lassan dolgozik. 6, nagyon jó. 7, és 8, figyelj, visszaemel, és visszafeszítünk pipába, és hajlik. 1, pipába vagyunk. 2, tart a has. 3, 4, váll közé nem esel be. 5, térd ugyanazon a magasságon van, nem esik le. 7, tart, és 8. És behajlít, és pumpa. 1, 2, 4, 2x8-ig megyünk. 7, 8, és második. 4, 5, 6, 7, 8, és megemel, tart. 1, 2, tart. 4, 5, 6, 7, 8, és behúz a mellkashoz. Legyújtjuk. És csere, jöhet a másik láb. Előkészít, és emel, gyere. 1,
2, 6, na már csak 2, 7, és 8, és vissza hipába, és behajlik. 1, 2, marad a térd. 3, azaz. 4, 8, na gyere, jön a pumpa, kétszer nyújt. 1, 5, 6, 7, 8, és második. 5, 6, 7, 8, megemel, spitz, és csak kitart. 5, 6, 7, 8, és behúz, lenyújtjuk. Azaz. Jó, egy kicsit felgördülünk, és egy kicsit a karunkat kirázzuk. Nagyon jó. És csuklótekerés. Jól tud esni. Szuper. Na, visszajövünk. És oldalt jönnek a nyitások. És mehet, figyelj. 1. Vigyázz, ne dőj ki. 2. 3. 4. 6. Azaz. 7. Na már csak egy van. 8. És vissza, tart. Elől, hátul. 4. 5. 6. 7. 8, és vissza, na megint. 1. 2. 5. 6, nagyon jó. 7. 8, és vissza, elő, hátul. 1. 2. 6, 7, 8, és letesz. Jó. Egy kicsit kiülünk. Egyik oldalra lenyújtjuk a popsit, és másik oldalra nagyon jól tud esni. Még egy picit rá is lehet nyújtani. És csere. Azaz, jó. És következik a másik oldal. Na gyere. Mehet. 1. 2, tart a has. 5. 6. 8, és figyelj vissza, előre, hátra. 1. 2. 7. 8, és megint. Emel. 1. 6, azaz 7, és 8, na gyere vissza, elő, hátul. 1. 7, 8, és letesz. Nagyon jó. Na gyere, oldalt kiülünk. Popsit jól lenyújtjuk. Kézzel is egy kicsit rásegítünk. És másik oldalra. Kiülünk. Karunkkal ugyanúgy rásegítünk egy kicsit. Azaz. Ha jól esik, akkor nyugodtan még egyszer meg lehet ismételni. Azaz. Jó, na gyere, akkor folytassuk is.
Így szépen kitámasztjuk a fejünket, behúzzuk a lábunkat, térből behajlik, itt elő lehet nyugodtan támaszkodni, és tárogatás 1, spicbe alá 2, 3, 8-ig megyünk, 4, 5, 6, 7, már csak egy van, 8, jó, kinyújt a láb, figyelj, nem fordított ki csípőből, csak emel, 1, szembe van a tér, 2, 3, nem teszed le, csak közel, 4, 5, 6, azaz, 7, és 8. Figyelj vissza, emel és köröcske hátra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. És előre. 2. Tartod az egyensúlyt. 5, 6, 7, 8, és le. Egy picit előre hozzuk, lenyújtjuk itt a popsit. Jó, na gyere, ide hozzuk előre spiccbe. Itt mehetünk alkalra, mert könnyebben meg tudunk támaszkodni spiccen a láb, és az alsó lábbal fogunk dolgozni. Jó, itt pipával visszafeszítjük, és emelget. 1, 2, 3, dolgozzuk itt a belső combot. 4, 5, 6, 7, 8. Figyelj duplán. 1, kettesével. 2, 3, 4, azaz. 5, 6, 7, 8. Jó, egy kicsit gyere, rász ki a lábadat. Így. Nagyon jó, egy picit le lehet ellentétesen így nyújtani. Így jól esik ez a csípőnek, és gyere, jöhet a másik oldal. Egy támasz, és behúz a térd, és jöhet a tárogatás. 1, 5, 6, 8. Jó, nyújt a láb, és mehet. 1, 7, és 8, befejezzük, és visszamegy. Hátrafele köröcske. 1, 2, 6, 7, 8, és előre. 6, 7, 8. Jó, egy picit behúzzuk, itt lenyújtjuk ezt a részt. Jól esik. Jó, na gyere, alkar. Előre hozzuk spiccbe a lábat, mert így nagyobb a hely, és pipába az alsó láb, vigyázz, ne esd be ide, tartod, és mehet. 1, egyszer 8, 2, emel, 3, 4, 5, csak közelítünk a talajhoz, nem teszed le. 7, 8, és ritmizálva. 1, 2, tehát kettesével. 3, 4, 5, 6, az 7, és 8, és meg vagyunk. Jó, gyere, rász ki. Kicsit lenyújtjuk jobbra-balra, és ablaktörlő mozdulatokkal jól tud esni. Szuper, na gyere, gördülj vissza, és jöhetnek a popsi gyakorlatok. 4x8, csak simán föl le, és indul.
1, magasra, 2, és 8, második, 1, és 8, jöhet a harmadik, nagyon jó. Nyolc, és az utolsó 8-as, a negyedik. 7. Magasra, magasra. 6. És az utolsó, jó. Na gyere, húzd be, ölegesd meg magad. Térdünket a mellkasunkhoz húzzuk. Nagyon jó, maradunk is ebben a pozícióban, és nyújtanám. Derekunkat leszorítjuk a talajhoz, és nyújt felváltva. Nyolc, és emel, 2, kecsesen, há, 4, azaz 5, 6, 7, és 8, és letesz, jó. Egy pillanat, és jöhetnek a hasizom gyakorlatok. Egyenes hasizomra mehet a 2x8, és indul. 1, 2, derék leszorít. 8, és kifúj. Beszél, és fúj. Jó, na jöhetnek a ferdehasizom gyakorlatok. Beszív a levegő, és kifúj, kifúj. Azaz. És kifúj. Szép, és kifúj. Na még egyszer 8. Jó, lábcsere, beszív a levegő, és fúj. És a második. Jó, tegyük le a lábat, és nyújtózkodjunk meg, mintha el akarnánk érni a falat. Jó, oldalra fordulunk, és szépen felülünk. Jó, következő, hátradőlünk. Jó, spitz, ott marad a
talajon, a spicceddel tartod az egyensúlyodat, és hátra. És oldalra fogunk elfordulni twistbe. 1, 2, 3, 5, 6, nagyon jó, 7, 8, és tovább. 1, 2, 2x8-ig megyünk. 3, nagyon jó. 4, 5, 6, na már csak 2, 7, és 8, és vissza középre, és legördülünk. Azaz. Át is fordulunk a hasunkra, és lenyújtjuk a hasat. Váll alatt a tenyér, és óvatosan felnyomod magad. Hagyod, hogy szépen lenyúljon a hasizmod, és vissza. És megint, amennyire tudod, annyira nyújtod ki a karodat. Ha ennyire megy, ez is teljesen jó. Egy picit előbbre is rakhatod. Az a lényeg, hogy nyújtsuk le a hasizmunkat. És vissza. Na gyere, 4 kézláb. És cica hát, kutya háttal kilazítjuk a hátunkat, farokcsonttól indul, és hopp, és jobb nagy domborítás. És homorít. És beszív a levegő, hopp. És kifúj. Beszív. És kifúj. Beszív. És kifúj. Azaz visszafordítod a lábujjadat, és egy lefele néző kutyába. Egy kicsit a lábunkat is kijárjuk, megnyújtjuk a hátunkat. Jó, visszatesz. Na gyere, megnyújtod a karodat, föl, és átbújjuk. Azaz, előkinyújt a kar, és egy jó kis csavart pozícióba érkezünk. Nagyon jót tesz a hátnak, nagyon jól nyújtja, és a gerincnek is nagyon jó. Mintha jól esik, nyugodtan csukd be a szemed. Ez már a nyújtás, a lazítás része. Jó, visszatámaszt, és falakon, és letesz. Csere, nyúj, és átbújjuk. Azaz. És nyújt a kar. Jó, visszatámaszt a kar, kijövünk a pózból, föl, és le. Azaz, nagyon jó. Na, visszajövünk szépen a hátunkra, és egy jó kis csavart pozíciót, itt is szépen lenyújtjuk a popsit, a combot, és ellentétes irányba néz a fej, mind amelyik lábunkban fölül, és itt is nyugodtan be lehet csukni a szemedet, jó mély légzésekkel egyet relaxálunk.
És lassan visszajövünk középre. Jó, és kifordulok a másik oldalra. Nyugodtan csukd a szemed. Jó lassan visszajövünk középre. Egy nagyon jó pihentető pozíció, gyere egy kicsit közel a térded a mellkasodhoz. Fejedet is felemelheted, hogy jól esik. Jó, oldalra fordulunk. És lábunkat visszafeszítjük. Gyere, nyújts ki a lábad. És egy kicsit hagyjuk, hogy nyúljon itt a lábunk, és lehet nagyobb pozíciót, szélesebb tervezt, összefogjuk a karunkat. Kicsit ringass meg jobbra-balra. Fejet hagyod, hogy lógjon. Előre-hátra. Teljesen engedd el a hátad. Majd egy picit szűkítsük a pozíciót. És egy plién keresztül csigolyára felgördülünk. A váll az utolsó. Kicsit a fejeddel is lehet körözni, nagyon jól tud esni. Nagy belégzés. Szép a levegő. És jól erősen fújt ki. És gyere még egyszer. Mély levegő. És jó, fújt ki. Rázzuk ki karokat, lábakat. Na, még egy utolsó. És azaz, jó, kirázzuk, szuper. Ezzel végeztünk is mára. Holnap majd a következő testrésze fogjuk folytatni a hassal és a háttal. Remélem, hogy tetszett ez a mai edzés, ezt a videót vissza tudod pörgetni, meg tudod még ismételni, hogyha van hozzá kedved. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál, és kívánom, hogy legyen csodaszép napod, és a lehető legjobbakat. Találkozunk holnap. Szia!